Sziasztok! Sziasztok! Velünk van az U6 Pro. Nagyon hosszú ideig készlethiányos volt a kis barátunk, de sikerült elcsípni belőle végre egy szállítmányt, és be is dobtuk a tesztbe. Mert össze akartuk vetni ugye az aktuális Wi-Fi 6-os AP-kkal, és azért ő egy régi szereplőnek számít a piacon viszonylag. Az elérhetőségét tekintve azért nem annyira, mert azért volt egy év, amíg már kim volt a sztorban, meg mindenhol, de rendelni nem lehetett, meg hozni se. De most van belőle, és meg lehet nézni. Ő az, aki tulajdonképpen az U6 Lite, U6 LR és U6 Pro egy időben jelentek meg, és ő volt a csúcsragadozó elvileg. Gyakorlatilag nem, mert az LR drágább volt, mint a Pro, és itt fordulás volt, mert az Wi-Fi 5-ösök esetében a Pro volt a drágább, és az LR volt a közép árazású termék. Ez a Wi-Fi 6-nál megfordult, mert ő egy kisebb házat kapott, kevesebb antennával, kevesebb rádióval. És mint az előző videóban elspoilereztük, hogyha láttátok az U6 Enterprise-ról szóló részünket, hogy bizony itt a Ubiquiti ketté hasította a termékpalettát, ugye Pro-tól lefelé minden a MediaTek rendszerére, attól fölfelé pedig a Qualcommnak a rádiós rendszerére épül, amire mondhatjuk azt, hogy igen, az tényleg egy ilyen, inkább gondoljuk, hogy vállalati környezetbe való megoldás, mint a MediaTek. Ugye MediaTek cuccokkal találkozunk az otthoni TP-Link eszközökben, az Asus routerekben, mindenféle már korábbról megszokott, de inkább otthoni környezetbe való berendezésekre. Mi nem mondjuk azt, hogy ez rossz, csak nem vagyunk benne biztosak, hogy vállalati környezetben van a helye ennek a chip családnak. Ja, és ő volt az első olyan Wi-Fi 6-os AP-ja a Ubiquitinek, ami 2.4-en is hozta az AX-et, ezért is voltunk rá igazán kíváncsiak, meg vártuk nagyon sokáig, de itt, hogyha csak a csúnya számokat akarom felhozni, itt 300 plusz klienst mond, és ezen kívül pedig 5 gigabites agregált sávszélességet, ami természetesen közel sem fedi az igazságot várhatóan. Az utóbbira méréseink vannak, az előbbire pedig hát csak tippelünk, hogy 300 kliens nem feltétlenül De majd csinálunk erre videót. Hú, tényleg, ez egy új info, ezt el lehet De spoilerezni. majd csinálunk erre egy videót, mert mi is unjuk már azt, hogy állandóan ilyeneket olvasunk az AP-knál, hogy 1200 kliens meg a végtelenbe is tovább. Nyilván hazugság illata van a dolognak. Kicsit ilyen száraz matematika adhatja ki ezeket a számokat, valamiféle limitáció, ami ezt befolyásolja, de semmiképp sem az életből vett számok ezek. És ebből adódóan tervezünk egy olyan tesztet, ahol ugyanezt a AP line-upot, amit itt boncolgatunk sávszélesség tekintetében, azt meg fogjuk Szórni. Jó sok klienssel. Sok, méghozzá N-es klienssel, mert kifejezetten 2-4-en vagyunk rá kíváncsiak, hogy mit csinál egy Wi-Fi AP-val sok-sok kliens, hogy mennyire lehetséges 100, akár 200, akár 200-nál több klienst is felrakni egy-egy AP-ra, és ők közben hogyan érzik magukat. De ez csak egy spoiler volt. Szerintem rosszul fogják, de lépjünk tovább. Odabent 3 rádiót találunk, egy 2.4-es rádiót, ami 2x2-es, egy 5 GHz-est, ami 4x4-es, és ha most visszaemlékeztek az előző videóra, nagyon hasonlít a nagy testvérre, az U6 Enterprise-ról, hiszen ott is hasonló paramétereket találkoztunk, ugye ott volt még egy 6 GHz-es rádió, az itt nincs, viszont van még egy Bluetooth-unk, tehát benne maradtunk még abban a Pro érában, hogy a kis Bluetooth-on működő szenzorainkat, okos otthon, kütyüjeinket rá tudjuk majd drótozni erre a Bluetooth hálózatra, illetőleg management lehetőségekre is használható a Bluetooth interface, Layer 3 adaptáció, alapvető konfiguráció ugye a network alkalmazással. És ő is tud már Zero Weight DFS-t, pontosabban a már az csak így, mint a line-upban való megjelölés jelöli. Gyanítom, hogy ezt a chip tudja. És igen, de a firmware még nem támogatja, tehát jelenleg még azt mondja a Ubiquiti, hogy majd lesz Zero Weight DFS-ünkre. Gyanítom, hogy a hardware maga tudja, és általában gyártók mit csinálnak, hogy kapnak egy chipet, megnyálazzák, rányomják a nyákra, megnézik a spec sheetet, amit a gyártótól, a szilikon gyártójától kaptak, hogy igen, ezeket a feature-öket tudja, mellé jár valamilyen salátakód csomag, amivel ezeket a feature-öket ki lehet próbálgatni, és akkor ezeket a feature seteket kezdik implementálgatni a saját környezetükbe, saját OS-ükbe. Nincs ez másképp a Ubiquitinél, a Fortune 10 gyártóknál sem, tehát azért látjuk, hogy... Tudod, mi a gyanús a specs-be? Hogy AFS poéval ez megelégszik. 13 wattot eszik maximum ez a cucc. Amíg a nagytesó 22 wattot kért.
És az elég szignifikáns különbség. Tehát, és azt csak, hogy kivettünk egy 6 gigás rádiót, az nem magyarázza meg, hogy fele annyit fogunk fogyasztani. Főleg, hogy 6 gigán nem lehet olyan kimenő teljesítményekkel operálni, mint 5 gigán. Szóval a Balázsnak van egy sejtése, amit itt adás előtt taglalgattunk, majd a specs méregetések. Mert én már elfelejtettem. Hát az, hogy a CPU az el tudott fogyni az AP-ban, és hogy nem volt elég teljesítménye. Nem jártunk utána, de gyanítom, hogy a két AP-ban nem is ugyanaz a Qualcomm család foglal helyet. Tehát én arra tippelek, hogy az ott egy Pro 800-as széria lehet, ez meg lehet, hogy egy 600-as vagy 400-as, amilyet már mondjuk a Mikrotiknél láttunk. Ez megmagyarázhatja a fogyasztásbeli különbséget. Amúgy a számok megint nagyon hasonlóak, tehát 22 decibel milliwattos kimenő teljesítmény 2.4-en, 26 5 GHz-en. Persze ugye ott van még a Bluetooth rádiónk is, 13 wattos maximális fogyasztás, azért az tényleg elég barátságosnak. Tehát még olyan AP-t, amit olyan eredményeket ér el, amiket itt majd a táblázatban mutatunk, olyat nem nagyon láttam még ilyen alacsony fogyasztás mellett. Jellemzősen ezek már inkább BT-sek szoktak lenni. Hát, vagy AT-sek legalább. Vagy úgy is szokott lenni, hogy BT-st is tud fogadni, de AT-ssal mondjuk lekapcsol egy-két chain-t, vagy mondjuk lekapcsolja a Bluetooth rádiót, szokták, meg egyebeket. Na mindegy. Mihez hasonlítsuk? Szerintem a U6 Enterprise-hoz érdemes hasonlítani elsősorban, azért mégiscsak az ő pajtia. Mivel, hogy paraméterében is nagyon hasonló, tehát láttátok kimenő teljesítmény, csének száma, ugye a rádiók is nagyon hasonló ízűek. Ne felejtjük el, fele annyiba kerül ez az AP, mint az. Ja, bocsánat, azt nem láthatjátok. Az Enterprise. Hogyan mérünk? Kérlek szépen úgy mérünk, hogy van egy nagy teljesítményű készülékünk, amin Hyper szerver fut. Ugye ez adja magát a mérési pontot, a referenciát, ahova belelőjük a csomagjainkat, vagy amit éppen csomaggenerátorként használunk. Ugye mögötte van egy megfelelő nagy sávszélességű, esetünkben 10 gigabites gerinchálózat, és erre a gerinchálózatra szurkáljuk föl az eszközeinket, amiket mérni, tesztelni szeretnénk. Ugye ezzel el tudjuk kerülni azt, hogy szűk keresztmetszet legyen a hálózatunkba, mindenhova eljussanak a bitek olyan gyorsan és olyan mennyiségben, ahogy azt kell. Ahogy azt az AP tudja. Honnan tudjuk, hogy az AP mit tud? Onnan, hogy az AP-val egy légtérben van egy referenciamérési pontunk, ez egy megfelelően erős épített PC. Ebben az épített PC-ben van két PCI Express rádiós interfészünk. Az egyik egy kifejezetten AX-re, míg a másik AC-ra dedikált rádió. Az AX-es az 2x2-es 160 MHz-es csatorna szélességgel, míg az AC-s az pedig 4x4-es 160 MHz-es csatorna szélességgel. Az AX-es, a szabad elárulni, az egy TP-Link TX3000E, míg az AC-s az pedig egy Asus PCE AC88-as típusú. Oké, akkor hogyha a referenciaértékeink megvannak, utána hogyan mérünk a vezeték nélküli kliensekkel? Háromfajta klienssel mérünk a megadott pontokon. Van egy Dell Latitude sorozatból származó notebookunk, egy 5420-as. Ott a helyzet a következő, ez AX képes, 2x2-es és 160 MHz-es csatornaszélességre hajlandó. Ez egy Intel AX 201-es kártya valójában. Van egy MacBook Pro-nk, ami 2016 léc, tehát igazából nem egy friss darab, viszont ő egy 3x3-as AC rádióval rendelkezik, 80 MHz-es csatornaszélességre képes csak. És a harmadik eszköz az pedig egy iPhone 12 Pro, ami ugye AX-es, 2x2-es és 80 MHz-es csatornaszélességet tud. Ezekkel hajtjuk meg a kiszemelt példányokat. Ezen kívül van 11 mérési pontunk, és ezeken a 11 mérési ponton mind a három klienst bevetjük, és megnézzük, hogy mi a maximum. Az AP-kat mindig a lehető legmagasabb kapacitásra konfiguráljuk, és ebből adódik, hogy össze fogjuk tudni őket hasonlítani. Kérlek, ismertesd a referenciaponton mért értékeinket. A referenciaponton mért érték, és itt volt az, ahol igazából gyanúba keveredett ez az eszköz. Megmondom őszintén, amikor először felpattintottuk a mérő konzolra, csatlakoztattuk, adoptáltuk, megfelelő beállításokat elvégeztük, én nem néztem meg, hogy ennek csak gigabites portja van. Azt gondoltam, hogy a Pro-ba úgy belefér az, hogy legalább egy 2,5 gigabites portot kapjunk. Ugye elkezdtünk veszettül mérni, és ugye mivel 30 másodperces löketekben végzünk mérést Hyper-fel, láttunk benne ilyen 912, 950-ig néha felszaladt, és úgy nézegettem, hogy mi a fene történik, miért nem megy ez 1000 fölé.
és akkor leesett, hogy ja, persze. A lamport Gigabites lamport, az korlátja lehet ennek, és korlátja is volt, tehát ez látszik nagyon jól a referenciaponton, hogy nem tudtunk gigabit fölé menni. 855 megabit volt feltöltésben a max, és 817 letöltésben a max, amit valaha láttunk ettől az AP-tól viszonylag jó jelszintek mellett. AX 160 MHz sávszélesség esetén, és az AC-s kártyával pedig ilyen a 600-asok számmezeire léptünk, mindössze, tehát 616 fel, 601 megabit lefelé, de az volt a furcsa, hogy végig a mérés során az iPerf ilyen burst-ös volt. Tehát felszaladt ilyen 8-900-ig, aztán egy kicsit úgy elfáradt és le 400-ra. Aztán ugye ezek átlagértékek, amiket mi itt rögzítettünk. És ebből gondoltuk azt, hogy hát ennek a cuccnak lehet, hogy elfogy a CPU-ja. Itt valami történik belül a Fabricben, valami történik a chipen belül, ami miatt ilyen kis ingadozó, ilyen kis burst-össé válik a igen, mert arra nem foghatjuk, hogy ez nem kiforrott szoftver lenne rajta, mert ez egy régi AP. És gyanakodtunk, neki mentünk spektromanalizátorral. Van egy kiváló spektromanalizátorunk, amivel folyamatosan pásztázzuk addig az étert, amíg a mérést végezzük, hogy ne legyen az, hogy esetleg valamilyen zavart sikerült benyelnünk. Mert amúgy nagyon érdekes, nézzétek meg ezt! Képzeljétek, hogy a mérés során a spektromanalizátorunk egyszer csak ezt a zavarást érzékelte néhány percen keresztül. Elég durva intenzitású, minket is meglepett a dolog, lehet, hogy valahol éppen egy ISM sávú zavaró berendezést teszteltek itt a környezetünkben, nem tudhatjuk, de lehet, hogy nem is akarjuk. Minden esetre az zaj elég hamar megszűnt, és tudtuk normálisan folytatni a tesztjeinket, de most már dörzsöltek vagyunk, és csak is bekapcsolt spektromanalizátor mellett mérjük az eszközöket, hogy elkerüljük az igazán nagy bakit. Ja. Szóval ehhez képest az Enterprise az nyomott egy 1550 megát, meg 1100 megát, de igazából AC-n is kikoppantotta volna a gigabitet, meg 999-et csinált, sőt egyébként az gigabiten még azt nem is jött ki, azt hiszem 930 a csúcs, 930 megabit, a gigabites van. Nagyjából. Na mindegy, és akkor az ilyen bonyola helyzetekben mit láttunk? Ott pedig érdekes volt a helyzet, ugyanis arra számítottunk, hogy majd az Enterprise-szal olyan nagyon kiegyenlítődő küzdelmet fognak ők játszani, és ez mondjuk így is volt. Tehát van például a 3-as mérési pontunk, ahol olyan nagyon hasonló átlagok, eredmények jöttek ki, és eltekintve attól, mondjuk egy kliens eszköznél van szignifikáns eltérés, de mondjuk a másik kettőnél pedig tényleg mondhatjuk, hogy hasonló eredményeket tapasztaltunk. És akkor vannak 600-800 megák, tehát úgy képzeljétek el igazából. Még a gyengébb pont is 400 valami, 500 körüli, tehát hogy ezek a hasonló eredmények. És akkor voltak olyan pontok, ahol jellemzően rossz vételi körülmények, rossz viszonyok, és arra számítottunk, hogy na, majd itt most a Pro az jól orra fog esni, ott meg jobb eredményeket hozott, mint az Enterprise. Szóval... Nagyon érdekes. Igen, egyes mérési pont mennyire érdekes, hogy 680 megabit, VS 489. És jelszint azonos. Igen. Tehát, hogy miért? Ugyanígy 400 megát csinált a Pro, 451-et, ami 228-360-at a macOS-sel az Enterprise. Szintén kedvenc állatorvosi lovunk a 9-es mérési pont, ahol így van, sok fal sok falon túl vagyunk, ez egy utolsó utáni iroda a folyósón, ahova már nagyon nehezen keverednek el a rádiós jeleink, és akkor ott összehasonlítjuk őket. Volt olyan eszköz, amivel 400 megabitet tudtunk mérni, míg versus az Enterprise esetén a 300 sem akart kijönni. És azt egyébként kb. A Cambium tudta megugrani ott korábban. Igen. Tehát ott ő 466-ot tudott, amíg a Pro tudott 401-et. Míg mondjuk a MacBook esetén közel mondhatni azonos ligába játszó eredményeket tapasztaltunk az Enterprise, illetve a Pro esetén. És hát itt bizony már előfordult az, hogy a Pro véletlenül egy kicsit kisebb antennájának köszönhetően az iPhone esetén már fallback-elt 2.4-re, és azért jönnek ezek az elkeserítő eredmények. Szintén érdekes pont az oktatóterem. Mondom, hogy szintén szívesebben koncentrálok mindig ezekre az üres helyekre, mert, nem csodálom. Mert ha az ember AP cserén gondolkodik, akkor mindig az jut eszébe, hogy hát ha lecserélem, hát ha sikerül egy olyan modellt találni, majd ott is lesz már wifi, ahol eddig vacak volt, vagy éppenségek kevesebb volt a sávszélességem. És igen, például a Cambiumot, hogy ilyennek láttuk, hogy ott is tudtunk vele jó eredményeket mérni, vagy egyáltalán 5 GHz-en mérni, ahol a másik akkor esélyünk se volt.
Igen, szóval elmondható, hogy ott csúnyán elveri az Enterprise a Pro-t, ahol ideálisak a körülmények, ahol bonyolódnak a helyzetek, ott kb. Azonos teljesítményt hoznak, és amikor már megint rossz irányba megy el a jelszint, akkor azért meg lehet verni az Enterprise-t. Szabad trollkodni? Mindenképp. Elfejtettük kibontani. Egyrészt, másrészt. Én összehasonlítanám a Pro-t a Cambium XL3-4-jel. Melyik helyen? Az űrös helyeken nyilván. És tudjátok mit? Azokon a helyeken nagyon hasonló eredményeket hozott a Pro az a Cambium XL3-4-hez képest. Tehát jobb eredményeket tapasztaltunk az űrös helyeken a Pro-val, mint az Enterprise-a bizonyos esetekben. Nagyon érdekes. Igen. Tehát, hogyha most azt nézem, hogy például a oktató, ami egy fájdalompont minden esetben, ott azért a Cambium tudott ilyen 300, 198, 137, 229, 331, 244-et, ugyanez úgy nézett ki az U6 Pro, hogy 199, 102, 172, 342, 224, 241. De az ehhez képest az Enterprise 38, 41, 42? Igen, 100 mega is volt, ne bántsuk annyira. Akár annyi is volt. Szóval igen, nagyon érdekes, hogy van ez, hogy ennyire nem egyértelmű, hogy melyiket válasszuk a Ubiquiti-ből. Nekem most az a személyes megérzésem, hogy Hát főleg féláron. Az Enterprise, az a nagy sávszélesség, becsűröm egy iroda kellős közepére, ahol jóvételi körülmények vannak, és mindenki... Hát meg esetleg tudod, hol lehet jó? Most ilyen helyeket tudok elképzelni, hogy tervezőiroda. De egy olyan tervezőiroda, ahol valami olyan megveszekedett IT is van, aki azt mondja, hogy mi nem kötünk be kábelen, és a gigabájtos méretű fájlokat mi mindenképp wifi-n mozgatjuk. Hát a márványkastélyban nem lehet szétfurkálni a padlót. Igen, és ott vannak a designerek. Szóval ott el tudom képzelni, hogyha ilyen nagyon nagy fájlokat kéne mozgatni, és kevés a kliens, és alapvetően ideális helyzetben van a AP a klienshez képest, akkor az Enterprise adja magát, mert ott azért gigabit fölötti sávokat tudunk majd kisajtolni, amennyiben a kliensünk is meg tudja ezt persze oldani. De minden más esetben ott van a Mastercard, ott van a U6 Pro. Jó. Hát a Mastercard, aminek kicsit több pénz marad, hogyha az U6 Pro-ra szavazunk. Bár hozzátenném, hogy az U6 Pro meg egy olyan játékos, ami, hogyha így kicsit ilyen gyártóelemző szemmel vizsgálom, akkor meg el fog tűnni, mielőtt megjelent volna. Mert ugye a U6 LR Plus árazása az kb. Megegyezik a Pro-éval, tehát árban sincs megfelelően szétválasztva. És ugye a Ubiquiti-n sokszor látjuk ezt a játékot, hogy életben tart bizonyos termékportfóliót, annak ellenére, hogy akár másfél évig nem szállítja. Aztán egyszer csak kap alkatrészeket a régi eszközhöz, és akkor kinyom magából egy rakást a régiből, mert backlog van, és mindenkinek leszállítja. És aztán pedig idővel eltűnik a régi, és most itt ne felejtsük, hogy ez egy első generációs Wi-Fi 6-os APA Pro, tehát jó kérdés, hogy megmaradhat-e, és számolhatunk-e vele, hogy lesz ilyen áron. Viszont a plusz generáció az Mediatek, és amiket most mértünk vele a mostani firmware-rel, igaz, hogy Early Access, az katasztrófa. Az katasztrófa, igen. A Pro nyomába sem ér, szóval... Igaz. Igen, ez igaz. Csak akkor miért árazták ugyanoda a kettőt? Mert azt hiszem talán 7 euró van, lehet, hogy itt most csingeni fog a csengő, és kiírja, hogy 8, de körülbelül ennyi különbség van a két AP között, a U6 LR Plus. Vagy jön a Pro-ból egy update-elt változat. Egy Plus. Pro Plus. És akkor azt eltolják 300 euró környékére, 320-ra, és akkor már is helyén vagyunk körülbelül, és amúgy se akarunk, mert ugye a Ubiquiti-nél mi az, ami nincs? Áru és áremelés. Tehát, hogy oké, mostanában azért javul a helyzet áru ellátottság frontján, de áremelést még soha, de soha a Ubiquiti nem játszott el a legdurvább chip hiány és Covid és háborúk és gyárleállások közepette sem. Tehát, hogy valószínűbb, hogy kivezet valamit és egy új áron behoz. Ez olyannyira igaz, hogy volt egyszer, hogy kiszúrtunk egy hibát egy árlistában, amikor is, és ez azt hiszem a mai napig így van, az Unify Mesh Pro, a kültéri 3x3-as AP, Wi-Fi 5-ös. Annak az ára
Ha packbe veszed, tehát hármas packbe veszed, akkor drágább, mint a single pack, pedig nem kapsz hozzá tápot. És akkor írtunk a gyártónak, hogy figyeljetek már, ez hogy, tehát mindig, hogyha 3-as pakba, 5-ös pakba, akármilyen pakba veszed az ápikat, mindig egy picikét olcsóbb, mert kihagyják belőle a tápokat, meg össze tudják csomagolni. És akkor válaszoltak, hogy jé, tényleg, ez most már így marad. És a mai napig így van, tehát, hogy 5-ös pakba drágább. Vagy 3-asba éppen, nem tudom, most 5-ös vagy 3-as. Legalább kiszámíthatóak. De ragaszkodnak, árat nem változtatnak akkor se, hogyha még elrontják. Na jó, szerintem kiveséztük. Kiveséztük. Jó. Nekem tetszett ez a kütyű. Igen, reméljük, hogy lesz belőle a piacon. A pontszám az úgy néz ki, hogy az de kemény. Ugye? És ezért is spoilereztem már az elején, hogy nagyon hasonlónak érzem a két AP-t, bár megint olyan, hogy persze van két tökéletesen egyforma egyikünk, csak az egyiket így teszem oda, a másikat meg úgy. Tehát ugye az Enterprise az a rosszabb vételi körülmények között volt gyengébb, a Pro meg ott volt erősebb. A kettő átlaga az valahol nagyon hasonló lesz, igen, és de rohadtul nem hasonlít egymásra a két ég. Mondhatná egyébként a Ubiquiti fan, hogy oké, keverd őket, így van. Tehát, hogy a irodába, ahol sok a kliens és nagy sávszélesség kell, oda be kell rakni az Enterprise-t. Pontosan nem ezt javasoljuk mi is az ügyfeleinknek, amikor wifi hálózatot tervezünk nekik. De. Minden AP-nak megvan a helye. Megvan a helye az Enterprise-nak, megvan a helye a Pro-nak. Sőt, egyébként a Lite-nak is megvan a helye. Tehát, hogyha most van a folyosó végén valami, ahova már nem ér el ezeknek az AP-knek a jele, de most oda tök felesleges berakni egy akár kétszer annyiba kerülő Pro-t. Szóval igen, még a leggyengébb AP-knak is osztottak lapot. Szóval, spoiler alert, megegyezőek a pontszámaik. Igen. Azt értük, hogy 968 vs 981. Sőt, szinte majdhogy nem egy kicsit jobb a Pro pontszáma, mint az Enterprise-é. Igen, 10 ponttal. De ezt betudhatjuk a mérési hibánknak is, illetve hát annak, hogy nem pontosan mindig ugyanarra a helyre tudunk letelepedni az eszközökkel, nem mindig ugyanúgy tartjuk. Igen. Steve Jobs is megmondta, rosszul tartod a telefont. Igen. Tehát nagyon érdekes, hogy itt már a Cambium AP-val 1003 pontot ért el, azzal vagyunk közel pariban, meg 981-et ért el a Pro, és 511 az átlag feltöltése a Pro-nak, 476 az átlag feltöltése az Enterprise-nak, és 520 a Cambium XE34-nek. Szóval ezek eléggé egy ligát hoztak így, legalábbis amikor kiátlagoltuk az összes helyzetet. De mondom, elérhető a táblázat, töltsétek le, és akit ez jobban érdekel, szárazza szét, mert attól függetlenül az átlagok nagyon hasonlóak, az eredmények nagyon nem. Meg vagyunk! Én az utóbbi időben már rászoktam arra, hogy írok egy kis szöveges értékelést is az AP-khez. Hát igen, a mérnökök. Azok már csak ilyenek. És a Pro-nál a következő feljegyzés készült, hogy meglepően jó értéket produkált, még gyenge jelszint mellett is. A vételi érzékenysége, a moduláció választása az valahogy kifinomultabbnak tűnik, mint az Enterprise-é. Ami lehet szoftver is. Tehát azért ne felejtsük el, még hogy is, igen, tehát ez régebb óta van a piacon, igen, mint az vagy ez, ugye, amit korábban teszteltünk. Akár ebből is jöhet ez a különbség. A mérések során igyekszünk arra odafigyelni, hogy a klienseink milyen modulációt választanak ki, mennyire próbálnak felmodulálni magasabb átviteli rétekre. Esetleg az adatátvitel közben van-e rate flapping, és nagyon leesnek-e az adatátviteli sebességek. Ezeket még ugyan nem rögzítjük a táblázatban, de szemmel kísérjük, és itt a Pro-nál az volt az érzésem, hogy egy kicsit robosztusabbnak tűnik, de szerintem ez a másfél évnyi patchelgetés, egy évnyi patchelgetés, foltozgatás, frissítgetésnek az eredménye. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, lesz még ilyen adás. Tartsatok velünk azon is. Sziasztok! Ciao.